Jó, és most fog következni, elkészült a macikánk, most fog következni a kendő. A kendő mintájához, pillanat, én most a klasszikus nagyi négyzet mintát használtam föl. Kezdő kedvéért elmagyarázom, hogy ez a borzasztónak kinézetű Krix-Krax, ez egyáltalán nem az. Nagyon egyszerű lesz értelmezni. Talán még mellé kéne írnom, hogy melyik mit jelent. Nos, rá is írtam gyorsan, hogy melyik mit jelent. Ez egy rajz, és néha, hogyha az ember már tudja a jeleket értelmezni, egyébként sokkal könnyebb szerintem rajzról horgolni, mint ha én most leírnám ezt leírva, szerintem le se írom, mert nincs kedvem, mert nem szeretem. Tehát, mit kell tudnunk? Van egy kezdéspont, ez egy láncszem. Itt is írtam egy kis fekete pöttyel, hogy kezdés, mert ezzel szokták jelölni. Ezek a sorokat jelölik, tehát érthető is, hogy megfordulunk, egy másik oldalon visszajövünk, megint megfordulunk, megint visszajövünk, jó? És akkor ez a vonal egyszer áthúzva, ez az egyráhajtásos pálcának a jele. Úgyhogy innentől kezdve már neki is állunk, és tehát átvezettük a fonalat. A láncszemet azt a kedvéért megmutatom, de egyébként van egy ilyen sorozatom, hogy Horgolóiskolatán az a címe, és akkor ott mindegyiket meg tudjátok nézni. Tehát így képezzük a láncszemet. Megfogom, egyszer áthúzom. Jó? Horkoltam egyet, és lett egy láncszemem, és még egy láncszemet horgolok. Akkor következik most ez a rész. Tehát meg volt a kezdő láncszem, és 4 darab láncszemet horgolok, bocsánat, már 2-t megcsináltam, tehát 1, 2 van, tehát 1 a kezdés, meg 4 darab. Ez a 3 darab láncszem lenne kezdésnek az egyráhajtásos pálca helyett. Mivel 4 darab van, ez tulajdonképpen olyan, mint hogyha egyráhajtásos pálcát, meg egy láncszemet csináltam volna, tehát egy ilyen távolság miatt. Most abba az első szembe, abba csinálok 3 darab egyráhajtásos pálcát. Tehát ráhajtom, ebbe a legelső szembe visszaöltök, áthúzom a fonalat, ugye van 3 darab most így a tűn, áthúzom az első 2-n, és áthúzom még egyszer. Így lett 1 darab egyráhajtásos pálcám. Megint ráhajtom, és megint ugyanabba a szembe elvégzem ugyanezt. Első 2, második 2. Mivel 3 darab egyráhajtásos pálcát mutat a minta, ezért még egyszer ráhajtok. Megint ugyanabba az első szembe elkészítem, és utána azt mondja a minta, hogy legyen egy láncszem, majd még egy ráhajtásos pálca. Tehát egy láncszem, és még egy ráhajtásos pálca ugyanabba az egy szembe. Egyszer áthúzom, kétszer áthúzom. Ezzel megvan az első sor. Jó? Most következik ez a második sor. Megint csinálunk 4 darab láncszemet. Ez ugye lenne az egyráhajtásos pálcának a kezdőszeme, plusz közte a hely. Ezek a helyek ugye azért kellenek, majd ide lesznek a fölötte sorokba, ennél a láncszemnél fogjuk beleölteni ezeket a kis legyezőszerű mintákat. Jó, tehát most következik a második sor. Csinálunk 4 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, megfordulunk, és akkor az előbb, ugye itt volt egy láncszem, tehát itt van egy nagyobb luk. Ebbe a nagyobb lukba, most ez ugye fordítva van rajzolva, 3 darab egyráhajtásos pálcát horgolunk. Tehát azt mondja, ráhajtom, és ebbe, itt volt, így, ide, bele a lukba, csinálunk 3 darab egyráhajtásos pálcát. 1, 2, ráhajtok, 3. Jó, itt tartok, ezt megcsináltam, most balról olvasunk. Jön egy láncszem.
Majd megint jön a következő résbe, amit mindjárt mutatok, 3 darab egyráhajtásos pálca. Ez a rés, ez itt van, tehát volt a 3 darab egyráhajtásos pálcánk, és úgy fejeztük be, hogy volt 4 láncszem, 1 darab láncszem és egy egyráhajtásos pálca, tehát most ebbe az utolsó ilyen nagyobb lukba lesz a 3 darab egyráhajtásos pálca. Tehát egyszer, kétszer, háromszor, jön az 1 darab láncszem és 1 darab egyráhajtásos pálca. 1 darab láncszem, és még mindig ugyanebbe az egy résbe jön az 1 darab egyráhajtásos pálca. Most vagyunk a második sornál, most ez még itt annyira nem akar látszani, de megcsináltuk az elsőt, meg látjátok, ez a második sor, van 2 ilyen kis legyező mintánk, ugye? Itt van 1 darab, meg itt van a második, és mellette egy-egy rés, ahova majd jön a következő legyező minta. Jó, tehát a másodikon túl vagyunk. Ezt esetleg otthon, hogyha még tudod úgy, hogy egy papírt ráteszel, és akkor követed tulajdonképpen a mintát. Most következik a 4 darab láncszem. 1, 2, 3, 4. Utána fordulok meg, és akkor ebbe az első, itt ahol egy láncszem volt, abba csinálunk 3 darab egyráhajtásos pálcát. Tehát ide. Egy ráhajtás, második, harmadik, megszületett a kis legyező alak, ugye, ez, jön egy láncszem, megint legyező, láncszem, legyező, és most már ez így tulajdonképpen mindig ugyanazt csináljuk, tehát könnyű megjegyezni minta, megint jön ez a nagyobb luk, egy ráhajtás, még egy ráhajtásos, harmadik egy ráhajtásos, csak a fonalam elakadt, jön egy láncszem, és ide az utolsó egységbe megint jön 3 darab egyráhajtásos. Tehát 1, 2, ha ez így nagyon összehúzódik, akkor próbáljatok egy kicsit lazában horgolni, mint nekem is egy picit úgy, de már kezd kialakulni a 3 szög. Jó, látjátok így. Most még ugye jön egy láncszem, és ide ugyanebbe az egységbe még jön 1 darab egyráhajtásos pálca. Most ezt csináltuk itt meg. Tehát, ha megnézitek, van 3 darab ilyen legyező egységem, mint itt. Itt, ha elhúzok, akkor ott van az a kis luk, ami mellett itt van ez, és a végén ugyanúgy, ha elhúzod, akkor ott van az a kis luk. És most fog jönni a 4. sor. 1, 2, 3, 4, megfordulunk. És akkor innen jövünk most persze visszafelé, de már mindegy, mert már megy a minta magától. Tehát ahol egy nagyobb luk van, oda 3 darab egyráhajtásos pálcát horgolunk. Tehát 1, 2, 3, jön 1 darab láncszem, ezt lehet lazán, hogy kicsit hosszabb legyen, majd megint jön 3 darab egyráhajtásos, 1, 2, 3, jó, még egy láncszem, megint jön 3 darab egyráhajtásos pálca, 1, 2, 3, megint jön egy láncszem, ide jön az utolsó 3 egyráhajtásos pálca, 1, 2, 3, jön az egy láncszem, és még az 1 darab egyráhajtásos pálca a szélére. Jó, ez volt a 4. sorunk.
meg is tudjátok számolni. Mert itt az első, csalóka egyébként, mert ahol a kettő van, az már a második sor, mert a legalsóban csak egy ilyen legyező van, második sorban 2, harmadik sorban 3, negyedik sorban 4, tehát ezt még 1, 2, 3, 2, 4, akkor és akkor így megyünk tovább. Ezt addig fogjuk folytatni, amíg körbe nem ér a macinak a nyakának endő. 1, 2, 3, 4, megfordulunk, és akkor szerintem innen már fog nektek menni egyedül is. 1, 2, 3, és egy láncszem. Jó. Jön a következő ebbe. 1, 2, 3, egy laza láncszem, megint jön ide 3 darab egy ráhajtásos pálca, 1, 2, 3, egy láncszem, lazára csináljátok, hogy ne húzódjon össze, tehát hogy így tudjon terülni ez az egész. Bocsánat, már kicsúsztam egy kicsit. Akkor jön azt mondja, hogy 1, 2, 3, egy láncszem, jó, és most ugye jön az utolsó ebbe a ficakba. 1, 2, 3. Amikor megvan ugye a 3 darab egy ráhajtásos pálca, akkor jön egy láncszem, és még egy darab egy ráhajtásos pálca a szélére. De ugye ettől tudunk növekedni. Jó? És akkor 1, 2, 3, 4. És hát most akkor így elkezdjük majd mérni, bár még messze vagyunk attól. Látjátok, hogy körülbelül még, jó, bocsánat, nagyon közel vagyok, hogy még csak így a felénél vagyunk, jó? Majd kiderül, hogy hány sor. Na, hát akkor addig megállítom, jó? Csinálunk egy... Miért ilyen homályos ez most? Majd valamiért nagyon homályos a kép, jó. Csinálunk most egy ilyen ellenőrzést, hogy hol tartunk. Ez volt a 7. sor. Hát lehet, hogy mindjárt kész is lesz. Még horgolok egy sort, aztán meglátjuk. Jó. Teszünk még egy próbát. Itt már nem így csináljuk, hogy kicsit visszahajtjuk, mert csak így simul a nyakára egyébként. Ez itt már pont jó lesz, mert pont össze tudom varni. Jó. Na, akkor azt mondja, hogy ez, megnézzük, hogy az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sor volt, de hát azért nyilván ti is inkább ellenőrizzétek le. Elvágjuk a fonalat. Ezt a fonalat eldolgozzuk, ami a kezdő fonal volt, hogy láthatatlan legyen. Kicsit felnagyítjuk. Befűzöm a fonalat. Próbálkozok, de nem sikerült. Jó. Tehát ezt a fonalat most, ami ugye a kezdő szálnak volt a... Mielőtt ez az egész elszakadna, én ide teszek még egy csomót. Tuti a tuti. Jó, látjátok, hogy jó erősen meg lehet húzni. És akkor én ezt ilyeneket úgy szoktam eldolgozni, hogy följövök ide mondjuk ebbe a második sorba így szép lazán. Jó. És akkor itt elkezdem bebújtatni. De az a lényeg, hogy igyekszem a szálak közé is, tehát hogy ne csak közé, hanem igazából így,
hogy is mondjam nektek, tehát, hogy elbújtatom, de a szálba is menjen bele. Tehát a szál közé, mert akkor jobban tart. Na. És amikor ezzel így meg vagyunk, akkor, hát hogy nyilván, ha van egy ilyen hosszabb rész, ott ha elvágjuk, akkor mögötte el fog tudni bújni. Jó. Ez a fonal, és akkor a következő lépés pedig az, hogy rávarjuk a macikának a nyakára ezt. Így szépen megfogjuk. Ezt is befűzzük. Tehát kicsit visszahajtom, így, és utána szépen összeöltjük. Hoppá. Akadt a lába is, ha nézzük meg, hogy jól van-e. Kicsit ez itt összehúzódik, nem jól simult, túlságosan. Na, így. Sőt, én lehet, hogy le is rögzítem addig ezt az egyet itt. Jó. Amíg várom, hogy ne csúszson el. Jó. Hát ezt itt oda-vissza egy párszor megöltjük. Jó. Jó. Következhet egy csomó. Jó. Kicsit arrébb megyünk. Oda is teszünk egy csomót. Jó. És itt most szépen elbújtatjuk valamelyik részen. Így. Ezen mondjuk itt lejövök, és akkor így. Jó. És elvágtuk. És ezennel elkészült a másik mackónk is. Kicsit összehúzzuk, és följebb emelem a képernyőt, hogy jobban beleférjen a macika. Jó, tehát akkor itt van a két maci. Egymás mellett. Nem tudom, hogy csináljam, hogy beleférjen a képernyőbe. Jó, hát akkor kellemes horgolás, sziasztok! Kicsit ez erre néz. Meg kell csinálni a kezdőképernyőt, úgyhogy azért próbálom beállítani őket. Na, sziasztok, kellemes horgolást kívánok!